Alakult át Csenge. Bizonyára sokat dolgoztál lovacskákkal rendszeresen. Következő harcos lesz. Jöhet valaki, aki készen áll, vagy nem áll, az sem probléma, még lehet egy kicsit itt melegítgetnünk. A Országsugár Zoé lesz a Cilivel. Hát hajrá! Zoét is szoktuk volt látni. Köszöntünk, Zoé! Balázs Dórával, a Tápélyi Maraton Lovas Klub színeiben versenyeznek Nagy Tamás istálójából, és már is a gajak és a szemöldök felől való elbújás, bemutatkozása, gyakorlása, egy mérleg gyakorlat. Tehát különböző lovastorna gyakorlatok. A kis csapat beszokott volt mutatkozni, mint lovastorna csapat is. Nagyon ügyesek, nagyon aranyosak, nagyon ügyesen, aranyosan öltözve, egységesen. Egy ilyen talicska gyakorlat. A térdeléssel jutott eszembe, hogy a háttéripar hogy örülhet ám nekünk, a lovas társadalomnak, mert na hát jó pofa gyakorlat volt ez is egy. Hiszen hogy látva ezt a kis csizmát, tehát az egész pici csizmáktól, cseppszektől, vagy ettől kezdve a nadrágon keresztül, kobakokig, stb. Mindenféle védőfelszerelést és lovas ruha felszerelést kell, hogy gyártsanak a háttéripar, és hát ez bizonyára nem is rossz üzlet. Na, hát miért nem lehet rossz üzlet? Hát azért sem, mert minél kisebb egy jópofa kis lovas csizma, lehet, hogy arányában annyival is drágább. A szülők azt gondolom, hogy mindenképpen a gyermeknek meg fogják vásárolni. Tehát ezt látva, kihasználva lehetnek ezek az árak akárhogy is. Közben jó mélyen ül a gyermek, követi a ló mozgását, és nagyosan fogta, és szedte a szárat, és már is üget, azaz könnyű üget, hisz kengyel nélkül. Ezért jó majd egy következő lépésben ez a kengyel, hogy majd ha beleteszi a kengyelbe a lábát a nyeregben, akkor ez sokkal könnyebb lesz, mint ott majd ügetni, könnyűgetni, mint így nyereg nélkül. De ügyes volt, látszik, hogy sokat erősödött Zoé is, Cilivel. Köszönjük szépen Balázs Dórinak is. Országsugár Zoét láttuk. No, van-e még valakink? Van. Méghozzá a hűséggel, érkezik a hűséggel. Dorka. Molnár Dorka Sára.